Sziasztok, itt az iPadawanon. Videót ragadtam, mert felbosszantott a Facebook, ugyanis egy fényképet akartam feltölteni a Facebook alkalmazásával, és állandóan kilépett. Az egyik általam menedzselt oldalra akartam fényképet feltölteni, és állandóan kilépett. Akkor volt egy másik Facebook alkalmazásom, illetve még itt van is, fölötte a MyPad nevezetű. Hát ezt meg elindítottam, ez meg azonnal kilépett az alkalmazásból, de szerencsére azért én ezért elég sokat keresgéltem ilyen Facebook alkalmazásokat, és íme itt van a Fera nevezetű alkalmazás, erre rábögtem, így el is indult, és meglepődve tapasztaltam, hogy nagyon-nagyon fejlett, már rég használtam, és most nézem, hogy nagyon fejlett és nagy tudású a program, úgyhogy aki a Facebookhoz mobil alkalmazást keres, annak bátran merem ajánlani, ez a Fera for Facebook. Mindjárt be is jelentkezünk, ezt majd ki fogom vágni. Bejelentkezéskor, először az első bejelentkezéskor feldobja a Facebooknak egy ilyen kis ablakát, ahol szintén be kell jelentkezni, és jóvá kell hagyni az alkalmazást, hogy a Facebookon ő az én nevemben közzé tehesse azokat a dolgokat, fényképeket, frissítéseket, amiket beírok az alkalmazásba, úgyhogy itt most ismét bejelentkezek a Facebookon, ezt majd megint ki fogom vágni, hát nem kell, hogy itt a jelszóm az kimenjen a világhálóra. Oké, sikeres belépéskor az alkalmazáshoz szükséges dolgokat kérdi, azt mondja, hogy telepítés. Igen, az összes engedélyezése, illetve én itt ki-x-elhetem, hogy melyikhez nem szeretném, hogy hozzáférjen, és már bent is vagyok a Facebook profilomban. Az első indításkor feldob középre egy ilyen tipp információs ablakot, ahol érdemes átolvasni, hogy miket lehet csinálni vele, hiszen bizonyos esetekben duplán kattintva, vagy hosszan az ujjunkat a képernyőn tartva extra menük jöhetnek ki. Itt például, hogyha hozzáérünk és rajta tartjuk az ujjunkat, vagy duplán kattintunk a posztra, valakinek a posztjára, akkor egy kontroll menü jelenik meg, ahol kommentelni tudunk, vagy lájkolni tudjuk azt a bizonyos posztot. Jobbra húzva az ablakot további tippeket kapunk. Ezen így érdemes azért végigmenni, érdemes ezt átnézni. Ha valaki már tisztában van ennek a Ferának a működésével, akkor egy X-szel ki lehet ezt nyomni. Na nézzük, hogy mit tud. Alapesetben egyébként ennek van fizetős verziója és ingyenes verziója. Az ingyenes verzióban fölül egy durva reklámcsík látható, de teljes funkcionalitásában elérhető a program. Tehát azért érdemes azt a kevés pénzt, most nem emlékszem, hogy mennyi, talán mire a blogot megírom, addigra utána nézek, hogy pontosan mennyibe kerül a teljes verzió. Ez itt most a teljes verziója ennek a programnak. Bal oldalon egy menüben tudom kiválasztani, hogy mit szeretnék én látni. Itt a fotók, itt látszik, hogy ezen az iPad-en van a Facebook felhasználón egyetlen egy darab fotó van csak, videóm az nincsen, jegyzetem sincsen, viszont ez itt nagyon fontos, mert egyelőre én úgy emlékszem, hogy ez az egyetlen egy program, amiben jegyzetet tudok írni. Vagy asztaligéphez kell nyúlnom, hogyha jegyzetet szeretnék írni a Facebookon, vagy pedig ezen meg tudom írni, de se a Facebook alkalmazás, se a Safarin keresztül a böngészőn megjelenített Facebookban nem tudok jegyzetet írni. Itt rábökök az új jegyzetre, és már tudok is írni Hello iPadawan nézők. Azt mondom, hogy publikálás. Ja, hogy nincsen címe, akkor legyen címe Hello. Publikálás, és már meg is született az iPadawan felhasználó legelső jegyzete. Ami külön érdekesség, itt a More gombra kattintva különböző
egyéb felületeket kapok, például az én általam kedvelt oldalakat, csoportokat, eseményeket, és amit az érdekes az, hogy ha egy olyan csoportot választok ki, amelynek én vagyok az adminisztrátora, akkor utána a jegyzetre kattintva magának a csoportnak tudom megírni a jegyzetét. Na hát ilyen lehetőség sem volt még sehol. Igen, úgy láttam, hogy ennek a csoportnak éppen nem én vagyok az adminja, legalábbis nem ezzel a Facebook felhasználóval, úgyhogy itt most nem tudok jegyzetet írni, csak elolvasni tudnám ennek a csoportnak a jegyzeteit. Menjünk tovább. Notifications. Nincsen. Newsfeedben, hát éppen nincsen semmi. De megnézhetem, hogy az ismerősöknek milyen státuszfrissítésük van, milyen fotókat tettek föl, milyen linkeket illesztettek be. Megnézhetem külön az oldalaknak a beírásait, akik valamilyen frissítést feltettek, persze azok az oldalakról van szó, akiket én egyszer már lájkoltam. Beépített chat funkció van a programban. Connecting. És már online is vagyok, de hát ennek a felhasználómnak nincsen sok ismerőse. Úgyhogy azt mondja, hogy senki nincsen éppen online az ismerőseim közül. Itt látható, hogy hát nincs is sok barát, úgyhogy összesen ennyi, de hát ez tesztelés céljából teljesen jó. Csoportokban nem vagyok. Itt vannak az oldalak, amiket én lájkoltam, illetve fönt, itt, hogyha megnézzük a jobb felső sarokba, itt kiválaszthatom, hogy az én kedvenc oldalaim, amiket egy csillaggal meg tudok jelölni, azokat mutassa, az összes oldalt mutassa, amit én lájkoltam, vagy csak azokat az oldalakat mutassa, aminek én vagyok az adminja. Hát úgy látom, hogy ezzel a felhasználó névvel én egyetlen egy oldalnak sem vagyok az adminja. Menjünk tovább, események, üzenetek. Na ez jó pofát, tessék megnézni, az üzenetek azok ilyen kis postai levélformában vannak. És hogyha rákattintok egy üzenetre, akkor már rögtön tudok is válaszolni. Be is tudok csekkolni, és hogyha már becsekkoltam valahova, akkor itt jobb oldalon mutatni fogja, hogy eddig mikor és hol voltam bejelentkezve a térképen. Ami még itt egy érdekes dolog, és jópofa dolog, ez a jobb oldali sáv, amit nem tudom, elfordítom az iPad-et, de nem tudom, hogy a videó az hogy fog erre reagálni, mert ez a sáv itt most lekerült alulra. Ha visszafordítom, nem tudom, hogy a videóban ez mennyire látszódott. Ez a jobb oldali sáv, ez nem más, mint az a történet, amit én itt a programba belépve műveltem, úgyhogy bármelyik részhez én vissza tudok ugrani, vagy ha a legtetejére ugrok, ahol az online felirat van, akkor bejön az én profilom, és itt logout-tal ki tudok jelentkezni. Itt látszik, hogy én most egyetlen egy felhasználóval, a László iPad Evannal vagyok bejelentkezve, de hogyha ide hozzáérek ehhez az alsó menühöz, akkor egy vadonatúj felhasználóval is be tudok jelentkezni, vagyis multi felhasználós lehetőséget is kínál a program. Kijelentkezés után, ha több felhasználón van, vagy többen használjuk az iPodon, például egy családban, akkor mindenki a saját felhasználójával be tud lépni a programba. Ez egy jó pofa dolog. Beírod a keresőbe, hogy Ferra, és ki is dobta. Látszik, hogy van egy Ferra HD for Facebook Free verzió, és egy Ferra HD for Facebook, amit én most nem tudok megmondani, hogy mennyibe kerül, de 1,59 euró, és hirtelen kidobta egy pillanatra. 1,59 euró, tehát durván 1,5 euró. Szerintem ennyit megér, hogy eltűnjön a reklám, és én szerintem eddig ez a leghasználhatóbb Facebook alkalmazás, ami az App Store-ban elérhető. Bátran ajánlom mindenkinek.
Itt nézem közben, hogy a frissítés, ez áprilisban jött az utolsó frissítés, és Retina diszpléjre is optimalizálták. Van benne egy push funkció, vagyis az értesítéseket, azokat push üzemmódban tudja küldeni és megjeleníteni. Mi van még benne? Hát rengetegféle újítás van, rengetegféle újdonság van. Tessék elolvasni, hogy miket tud. Fotó, videó, multifeltöltés, videó letöltés, taggelni tudod a barátokat, a barátok státuszát, illetve a fényképeket. Nagyon, nagyon jó kis program, és szerintem ennyi pénzért bőven megéri. Ez volt tehát a Fera Facebook alkalmazás. Töltsétek, és hogyha valami véleményetek van, esetleg tetszett, nem tetszett, akkor kérlek írjátok meg itt a poszt alatt, vagy a videó hozzászólásában. Köszönöm a figyelmetek, sziasztok!